Mindent megnézünk, igaz? Igaz? De jó itt kint lenni. Ott mi van? A kerítésen túl. Mindig az a fontos. Megmutatjuk egy kicsit, mi van a kerítésen túl, jó? Nézzétek csak! Itt van a kertünk. Igen, az ott egy tó. Remélem látszik. Most nagyon-nagyon olyan zöld színe van, mint az erdőnek. Így körben nagyon klassz kilátás van. És ide hoztuk most ki a kertünkbe Csicsit. Nem először természetesen, de még azért szokja a helyet. Na aztán gyere ki, Cicám, mert onnan aztán nem bírlak még kibányászni. Mert most még azért alakítjuk ezt a kis kertet. Még nem véletlenül ilyen gazos, mint amilyennek látjátok. Ennek majd meg lesz a sora, de már az, hogy most itt nem fél és nem az ölembe van, az már egy óriási eredmény, és már úgy látom, hogy találtunk valami szagot, illatmintát. Hát a kocsi egyelőre nem nagy kedvence, közben a fácanok már megszólaltak a sűrűben. Kész, most már annyira szagot fogtunk, hogy most már ide se figyel rá. Oké. Ah, de érdekes lehet, igaz? De érdekes. Ugye mennyivel másabb ez, mint a szobába lenni? Ez aztán az igazán cica terület, de oda szerintem nem menjünk még be, mert azért van elég helyünk sétálni. Gyere, erre kis csicsim! Igen, az előbb a hernyóval meggyűlt egy kicsit a bajunk, de ezt is meg kell tapasztalni, úgyhogy ha van lehetőségetek, akkor vigyétek szabadba a cicát. Még a másik. Négy cica hogy kerül majd ide ki, azt nem tudjuk, de majd az idő ezt megoldja. Most aztán már inkább a fű... Kukucs! Jaj, te! Imádlak! Hol vagy? Lassan elveszünk a fűbe. És nem csak zsebibaba nőtt meg, hanem Csicsi is, ma cseréltünk hámot. Mert már a kis kicsikorabeli hámját kinőtte. Na, szóval annyira leköti most már a természet, hogy rátok se bagózik, látjátok? Na nem baj, majd képekkel kárpótolunk benneteket, szóval hát én azt gondolom cicáknak is igazán itt is jó lenni. Na majd a további fejleményekről is beszámolunk. Most egyelőre bogarászunk. Mondhatnánk, hogy nem nyuszi, hanem Csicsi ül a fűbe. Úgy eltűnt. Na, sziasztok!